És már megy is a videó? Igen. Ja, oké. Kicsit ugye Szia! gépet innen, Oké. Nem is vár. Szájjal nagyon nehéz volt. Sima lesz, ne sok Jaj, élet! Sziasztok! Tudtam robbantani az uram. Hát ez nem tisztelt voltam. Ú, de készül a finom tészta. Hát egy kicsit koszos vagyok. Nyakam gyöngyűn. Puszit is felvesszük videóra. Jó, itt a fénylövő Csabika is. Aludtam, most kell, ez Antik, én kalácsot kész. Hát üdvözlöm. Szia! Jakab Gyöngyi vagyok. Hallod, mindegy 10 euró. Bocsi. De azért érdekes. Hívom az Orsósékat, nem veszik a telefon. Az Orsóknak 3 telefonuk van. Hívom a Somáig. És meg akarom nézni, felvesszük, hogy Hát ez nagyon állok le, Ott hagytam a telefonomat. Oda felvettem. Hát nagyon jó. a munkamenetet. Hát de azt írta ki, hogy franciáról keresztül. Mondom nálam. Csilla elment. Hallod, elviszünk át? Az úgy közé. Vitted át. Csak ezt azért vettem, igen, amelyet most ez a feletén. Na Soma, egyet kalácsot tőle. Most kellettem tőle papírt az űrmester. Most éppen azért reggel egy kicsi kalács. Nem is láttam, hogy itt már. Mikor így láttam. Én még nem láttam. De jó kis szükség. Azt hiszem. Miért tudtam? Zoli bátyám, irány a piac. Mondd a bék neki. Nem ebédeltél? De! Mondd azt, hogy nem. Anya nem adott enni, ugye? Már mutatok eddig. Hopp, bocsánat. Szabi, kérsz? Én is igazán. Nagyon finom. Tök jó nézni, hogy csinálja. Nem, tőlem! Te miért nem eszel, fiam? Majd szállítóban alattam. Igen. Mikor nem bír nagyon ízol a helyát, megszállítja Soma. Elcsint a kettőt, Jomért. Mi az összes? Akárhol. Hopp, hopp, hopp. Üres a cukros. Úgy van palcsinta. Azok milyen nyelek? Mit? Azok milyen nyelek? Ez már össze vele. Mondom, na. Ezeket is te csináltad. Ezeket a nyelek. Azok nem csinálom. Nem akarsz egy? Az szarvas marha agantyúról van, tudod? Nézd meg! Kicsit szívem, álljatok el onnan? Hadd Anyám! vegyem fel, hogyan csomagolja be Zoli bácsi. Ne pont ezt a látni, hogy az oltást nem üzen semmit. Nem. Tehát az Robinak se. A rutin munka. Igen, a rutin meg az évek. Hallod, ez az első, a második kalácsom is csinálok, otthon csináltam 2. A második sütés. Hallod? De... Jó. Majd kialakul. Jó, ez nagyon jól megy. Milyen van csak meg? Zsolci, nem várt a Facebookon? Miért kirakta kajásfodat, hogy mit az a várta? Oda ért rá, hogy mit kézzel akkor együtt. Zoli, Zoli. Mutatod, milyen várt, milyen kajál várt. Oda ért rá, hogy mit kézzel a cedőt. Bölség jóság? Volt bölség jóság? Isten tudom meg ő. Vezet, Felgyárt már. Vezetek. Mondi veled nem jön. Elég, Zoli. Az alkohol mentett. Akkor meg csöspálunk. Zsolt egy kicsit meg. Nem erős, tőle nem erős. Én már köszönöm, nekem elég volt. Mézes. Nem tudok aludni akkor, vagy nem tudok fögelni. Mit csináltuk, nagyon megbeszéltük már valamit. Nagyszerű lett ez a Megláttam telepestet. Ilyen állapotban, vagy nem láttam még úgy. Végész állapotban láttam már. Hallod, ez az első gép, aztán amikor 15-öt majd szerkeztem, az jobb lesz. Hát akkor már alkalmazott is lesz. Miért? Akkor mindegyéhez ő alkalmazott. Ja, minden gép ez egy csaj.
Akkor, hallod, akkor mi a Somával sűrűn megyünk vásárolni. Azt mondom, hogy megoldja. Azért. De jó lett. Komolyan mondom, hogy már egyszer láttam ilyen félkész állapotban. Ezt a masinát. Nincs faszolyan sok hóban most süt. De úgy jobb, hogy lehet látni a tekervényeiből. Csak aztán még simítok rajta egy kicsit. Ezen? Hát ez kész van. Miért tudod hozzá, hogy csinálod? Hát még kell a logó az elejére. Egy-két ilyen tartó. Jöjjek egy fahéjast. Sima legyen? Fahéjas? Reggel ki kellett volna menni a Zoltán és Gyöngyi BT. Fordítva. Jó, oké. Sokkal alszok. Azért nem volt semmi. Hogy higgyek a fitek? Ha? Hogy higgyek a fitek? Na most nézzünk egy profi csomagolást. Hát nagyon nem úgy néz ki, néha profi nem. Azért most semmi nem is kéznél, de majd kitaláljuk a helyét mindennek. Ez csak a nőző volt, hogy lássuk a próbát. Te is ilyen időt. Hogy fog kinézni? Olyan sodrokfát kéri te is. Pénzből. Azt könnyen megérzi a Zsolti. Van nekem fával is. Hát a fém az a hú, az a Ó, ezt nem is bautásra. oda lehet sújtani. Is készül. Milyen legyen? Mondja. Jó, Sima. egy kicsit hülyen. Sima lesz. Csak egy kicsit hülyen. Van az a cukros kenyér, az is hasonló körülbelül. Már így úgy világra. Biztos, hogy Szerintem is. Vittek fel ott még, meg voltak náluk azok is ízek. hogy nem, az első szó. Sehogy se láttam így. Csak így késztevőben láttam, hogy adták ki. De ennél jóval kisebb. Ezt mondtam én is, azt mondjuk, nem is tudom, hogy Joe mondta, hogy nem volna, nem elhiszem. Ennél sokkal Kreszkonáros párosok kisebbeket adnak. Felákkor a Tesco-ban. Hát azt mondtuk mi is, fele akkor azt ilyen Jó, azt mondja, az 1000 emléket, forint. amikor odahogy is nem a város. Nincs ilyen nagy gyűjtő. Hát, Na, ott a várjakorni nálunk áll, de 1 kilométeres sorban kalácsot. Csak két lehetős kell, ami lukasztó. Meglátjuk, jó? Akkor egy. Egyet adok, meglátjuk, jó? De nem ma. Nem, mama. Otthon maradt, nem volt kedve jönni, pakolászik a poharaimat. Bábor. Zsolt, 10 lesz szám. Most egy kicsit pálinkát. Már lesz a meccsnézés, nem tudok hazamenni meccset nézni, mert elfogytak a jegyek. Neki, kicsit Gyere gyere hozzám. ilyen. Hát erre ide. Mi? Gyere egy kis pálinkát. Mikor lesz meg? Szeptember 4-én, Péntek. Magyar-román. magyar-román. Jó, mit töltsek neked? Péntek. Péntek. 25. Szombat, vasárnap. Mert? Mentek a lóba? Mentek a lóba? Hát biztos, hogy nem, már szóltam, hogy meccs lesz. Egyet ne vegyél rá, mert másodikán van a Rebusnak a névnapja. De másodikán. De ez péntek. A 4-e. De másodikán munka van. Az aztán pénzszobát, hogy Isten. Délen, nagyon szép, nagyon szép. Ányál, ilyen szó. De nem megyünk. Itt nálam Sima megyünk. kertésztől. Igen? Másodikán. Van kutya? Lovat? Hova rakjátok? A garázsban, van már 2, nem tudtam. Milyen garázs? Hol van garázs? Azt mondta az iskolában, hogy a garázsunkban van egy ló. Se garázsunk, se lovunk. De lókos, de garázsunk. Hogyan? Hidegen jó a kültös? Garázsunk van, de Én lókos. annyira Hidegen is jó. Meg is lehetnek húzni, ugyannan lesz meg. Persze. Költés ökörű a fő. Költés ökörű van. Félébe lehet variálni. Kilós, Kakaós. kakaós, Alig találtam otthon. Alig találtam szlökös ökörűt. szósz. Igen? Azt sehol nem találtam. Anyám mondta, hogy ízik van az ajtójában. Sajtos van. Igen. Igen. Siess ma. De az édesek minden verziója jó szerintem. Megpróbálom elhúzni mindent, de szívját Sajnos is nem te telefont küldök, nem is akar. Mama, rossz.
Nem kapcsolatban legyen talán. Ja, bocs. Igen, mert fenntartható. Mit csinálom? Gyere, még így, hogy én most palagolom. Attól függetlenül a kurva meleg volt. Azt mondja, tesó, most kámtól van. Azt mondja, 40 fokban éjszaka, 40 fok nappalban. Jöntem haza, ha még mennyi volt? 30-35 fok volt, 10 órakor Németországban. Hogy ne? Nyilván én bekapcsoltam. Meg a bán, te. Autóba is volt. Igen. Hát az? Mama egy olyat adott, ami nem volt jó. Elkérjük, Csak éppen nem kellett csúsz. De ez itt ez a... Hogy itt pörög. De az Zoli már feljött. Hát mondom, hogy oké. Szóval az Zoli feljött. Ugyanaz lett, nem? Aztán most azért jöttem le, mert aztán tettem. Felmentem a kalácsére. De miért felveredett le? Az volt. Ezért. Én azt hittem, az Zoli feljött, azért mondom, már mindegy. Utána vagyok át, akkor üzentem, hogy gyertek, mert Zoli Tényleg lesz. most hagytuk a telefont, hogy nem, egyik minden sem volt telefon, pedig én voltam. Hosszú kanyarek, ez egy kicsit ki fog vágni. Akkor mondom, basszus, ha megint a szólapságunk összevoltatok. Nem, egyik sem hozott telefont. Hát csak a Miki írt, hogy én azt hittem, hogy ő otthon házilag de én nekem azt nem mondta. Azért, amikor lejött egy kürtös kalácsán, akkor gondoltam, hogy miről van szó. azért jó megvan ő. Anya, pont egy Egyébként nem, egyébként. Tele vagyunk. Azért jutottam, hogy még ebédelni se sikerült, ugye este 7 órakor. Sokáig voltatok még a savakban? De hogy még megívott még egy sört, aztán mentünk. Most tartanánk, hogy otthon vagyunk. Nem fázol? Igen. Egy hét. Én igen, egy picit. 3 hét, kérlek. Nem így. 3 hétre Most mentek eljössz. haza. Ellenem a kezem. 3 hétre. Jaj, bolyos. Kettőre megyünk haza, vagy majd meglátjuk, Egy meddig hét maradunk. maradunk itt fog. Mondtam, hogy legyen szépen tőle. Itt nem lesz. Tényleg. Csabika, gyere hátrébb egy kicsit. Kettőt leszek ott egyedül. De miért? Kicsit kipihenünk majd itt. Ja, kicsit kipihenjük az otthonot is. Eddig nem sikerült. De nem is egy teljes hétet itt leszünk, de egy jó pár héttel előbb itt leszünk. 3 Mész haza hétre? decemberben? Vagy 3 hétre. Megfagyom. Ha az orrebus. Gyere, vársz meg a kabát. Várjál, hívták, hol vagy a... Zsuzsi, ez így bundám. Miki. Igen. Beszélgettem vele? Az volt az. Ez az utolsó. Így még átszalít, az úgy gondolom. Egyébként kármit esik a papírnót, nézzenek róla. Elmentem, hogy tétek, hogy ember haza. Miért úgy valami? Hát bent Na jött haza a férje. Jaj, Zsozsó! Fehér máj. bolond, de... Az óra se találkozunk, mondom, nem hiszem, nem érek. De gonosz vagy. Úristen. Vékonyabb lesz, de Ez de gonosz. Így van. Gyerekek is gondoltam, hogy előttek itt mondtam. Vas megyei. A meccs van, Ez az Pajki, ez még így kell csinálni. Tényleg? Addig kérdezlenek fel? Hát nézd, 5 évet vagyunk. 6 és fél, te állat! Jobban tudom, mint bárki más. Ezt a második profi csomagolás. Gondolhatod. nem beszélgettem vele. Ajaj. Egyre jobban megy ez. Ott a kaki, akkor mi lesz? Nem, hát az csak úgy volt. Küldjem meg. És most olyan eltem, hogy nem tudom, hogy Hűha. Zoli,
Kiadok a vízből. Ez nem víz, de pálinka. Nem Ez baj. pálinka. Most komolyan. Igen. Én hozok le, de ez csak víz. Az jó. Jó melegvíz, két most néztem. Nem baj. Majd megiszom én. Kicsi ásványvíz is van benne. De jó. És a végső stádium. Csak a takarítás. Ez már csak a takarítás. Ez is hozzátartozik a folyamathoz. Bonjour. Ismered? Aha. Nem kóstolja meg. Csodálom, hogy jó kerestünk még. Nőférfi.